Köszöntöm a kedves nézőket az Euvízió legújabb adásában. A mai műsorban a Magyarország és az Európai Unió elmúlt 20 évéről, a jelenéről és a jövőjéről fogunk beszélgetni a szakértő vendégeinkkel. Én Vandán Zája vagyok, a mai vendégem pedig Tomka Zsófia, tárki kutatója. Üdvözlöm, és nagyon köszönöm, hogy elfogadta a meghívást. Köszönöm szépen a meghívást. A Társadalmi Report 2024 című tanulmánykötetben jelent meg az ön nemzeti szuverenitással kapcsolatos kutatása, de mielőtt rátérnénk, kérem, magyarázza el, mi ez a szuverenitás, mert ugye nap mint nap halljuk ezt, egyre gyakrabban hangzik el ez a közbeszédben, de hol vannak ennek a fogalmi gyökerei, és mit kezdhet az ember, hogyha elemzési célokra használja ezt a fogalmat? Igen, hát ugye ez egy nagyon érdekes, hogy ez egy viszonylag modern fogalom, nem az a helyzet ezzel, hogy egy hosszú filozófiai hagyománya lenne, úgy értem, hogy évezredes filozófiai hagyománya lenne. Ez a 16. században, a korai modernitás idején definiálta egy francia gondolkodó, Jean Bodinnak hívják, és ez lehetne csak ilyen unalmas történeti vagy történelmi körítés, de ez azért fontos, mert ő egy konkrét célra hozta létre ezt a fogalmat, arra a célra, hogy ő az akkori francia uralkodó hatalmát legitimálja ezzel, mert akkoriban a feudális földesurakkal szemben meggyengült az uralkodónak a hatalma, és valahogy kellett azt legitimálni, hogy miért az övé a végső szó, az uralkodói, és ezért hozta létre ezt a fogalmat, hogy szuverenitás, ami végső hatalmat jelent, ami egységet és rendet biztosít egy politikai közösségnek. Tehát ez a fogalom konkrétan hatalom legitimációs célból jött létre. És ez azért is fontos, mert hogyha azon gondolkozunk, hogy elemzési célra szeretnénk használni ezt a fogalmat, akkor ütközünk bizonyos problémákba ezzel kapcsolatban, amik részben kapcsolódnak a történetéhez. Az egyik ilyen, hogy ez egy nagyon 0-1 játszmákban gondolkodó fogalom, ami azt jelenti, hogy nagyon kevéssé, tehát hogyha így akarunk politikai konfliktusokról beszélni, hogy a szuverenitás fogalmát használjuk, vagy azt mondjuk, hogy ez kívánatos, akkor nem nagyon lesz egy politikai konfliktus kimenete egy kompromisszum, hiszen a szuverenitás, mivel végső hatalmat jelent, ezért valaki vagy rendelkezik szuverenitással, vagy nem rendelkezik szuverenitással. Tehát vagy az egyik félé a szuverenitás, vagy a másik félé. És ugye ez nagyon nehézzé teszi a konszenzusos vagy kompromisszumos megoldáskeresést a diplomáciában és mindenféle politikai konfliktusokban. Ez az egyik probléma. A másik probléma, hogy nagyon sok esetben nagyon homályos a tartalma. Tehát különböző országokban van ilyen felmérés, hogy megkérdezték az embereket, hogy mit gondolnak, hogy mi a tartalma a szuverenitás fogalomnak, és nagyon eltérő dolgokat mondtak az emberek erre. Tehát ezért is nehéz használni elemzési célra. Egy harmadik dolog, hogy az sem egyértelmű, hogy ez egy leíró dolog, tehát azt írja le, hogy mi a valóság, vagy egy előíró dolog, ami azt jelenti, hogy azt írja le, hogy milyennek kéne lennie a valóságnak, hogy kéne kinéznie. És ez eléggé nehézzé teszi azt, hogy ezzel a fogalommal dolgozzunk, amikor kutatásokat végzünk. És ezért, mivel én mégiscsak azt szerettem volna megnézni, hogy mit gondolnak a magyar emberek, a magyar lakosság a nemzeti szuverenitásról, ezért egy másik fogalomhoz nyúltam, a szuverenizmus fogalmához, ami egy, szerintem nyugodtan mondhatjuk, hogy ideológiai irányzat, vagy keretezési módja a mostani társadalmi kihívásoknak, meg globális problémáknak.
és aminek az alapja egyébként a nemzeti szuverenitás gondolata. De ugye ez a szuverenizmus, ez arra vonatkozik, hogy a mostani nagy átalakulások, globalizáció, szabad tőke és emberáramlás korában, ahogy egyre kevésbé relevánsak a nemzetállami keretek, a szuverenizmus azt szeretné, vagy a szuverenisták azt szeretnék, hogy visszavegyék az ilyen globális szereplőktől a nemzetállamok a hatalmat és a kontrollt. És úgy gondoltam az elemzésem során, hogy ez egy könnyebben kezelhető és könnyebben definiálható fogalom a szuverenizmus, és ezért aztán ezzel dolgoztam tovább, és ez azért is fontos, mert nem azt vizsgáltam végül, hogy az emberek mit gondolnak a szuverenitásról, hanem hogy mennyire vannak szuverenizmus kérdésekkel kapcsolatban, pontosabban nem mennyire vannak, milyen véleményeik vannak szuverenizmus kérdésekkel kapcsolatban. Nem tudom, hogy ez mennyire érthető, de igen. Tehát nagyjából akkor világos, hogy hogyan viszonyul egymáshoz ez a két fogalom. Oké. És az Európai Unióval kapcsolatos véleményekkel, attitűdökkel hogyan kapcsolódik a szuverenizmus? Hogy néz ki ez a csatlakozás óta? Ugye beszélhetünk erről a kérdésről elméleti szinten. Először én is, mikor a kutatáson gondolkoztam, így kezdtem neki a kérdésnek, és valahogy arra jutottam, hogy ennek a két dolognak a viszonya, tehát az EU-nak és a szuverenizmusnak vagy a szuverenitásnak a viszonya egymáshoz nem, még elméletileg sem egyértelmű. Most a mostani kontextusban ugye azt látjuk, hogy rengeteg politikai szereplő úgy keretezi ezt a kérdést, vagy úgy beszél erről a kérdésről, mint hogyha az teljesen egyértelmű lenne, hogy az Európai Unióban való tagság, meg az Európai Unió döntéshozatali mechanizmusai, azok korlátozzák a nemzeti szuverenitást. A kormány kommunikációjában. Tessék? A kormány kommunikációjában. Igen, és más európai pártok kommunikációjában is egyébként ez egyre hangsúlyosabb. De létezik egy olyan elméleti irányzat, ami szerint az Európai Unió épp hogy megerősíti a nemzeti szuverenitást, és ezt egy nagyon érdekes gondolatnak tartottam, mert hogy azáltal, hogy összefog több kisebb államot, akiknek egyébként az egyéni alkupozíciójuk globálisan elég kicsi, azáltal, hogy összefogja ezeket az államokat, azáltal megnő az alkupozíciójuk, és sokkal többet tudnak elérni, nem tudom én, sokkal több ráhatásuk tud lenni arra, hogy egy globális vállalat hogyan van jelen a területükön például. Mondjuk, hogyha vesszük Magyarországot, ez egy kicsi ország, szeretné mondjuk szabályozni a Facebookot, és hogy a Facebook milyen tevékenységet folytat az ország területén. Ezt egyedül a magyar kormány nagyon nehezen tudja a Facebookkal így bilaterálisan megbeszélni, hiszen a Facebook nem áll szóba a magyar kormánnyal, mert nem elég nagy tényező ahhoz. Az Európai Unióval viszont már szóba áll. És az Európai Unión keresztül tehát akár a magyar kormánynak is több ráhatása lehet ilyen globális kérdésekre, vagy globális szereplőkkel kapcsolatos ügyekre. Tehát ez elméleti szinten nem olyan egyértelmű. És ezért is voltam arra kíváncsi, hogy akkor ez hogy néz ki egyéni szinten, tehát az emberek gondolkodásában, a magyar emberek gondolkodásában, hogy ők mit gondolnak erről a kérdésről, hogy az ő fejükben összekapcsolódik-e, és hogyan az EU a szuverenizmussal, vagy a szuverenitással. Hát akkor tekintsük át röviden, hogy a szuverenizmus szempontjából milyen a Magyarország és az EU viszonya, hogyan alakult a csatlakozás óta? Hát ugye a csatlakozás idején még elég konszenzusos, igazából azóta is. Tehát a csatlakozás idején elég konszenzusos volt az, nem volt olyan politikai párt sem egyébként,
aki az zászlajára tűzte volna azt, hogy ne legyen Magyarország EU tag. Tehát az EU tagság konszenzusos volt, és az azóta is az maradt. Ami viszont változott, hogy nagyon sok konfliktust kezdett vállalni a magyar kormány az Európai Unióval, mindenféle kérdésekben, ugye tud szerintem mindenki számos példát mondani erre. A menekültválság idején volt ez nagyon-nagyon releváns, de már rögtön 2010-ben az első Fidesz kormány idején, pontosabban második Fidesz kormány idején is már az rögtön az alaptörvénymódosításokkal kezdődött, túlzott deficiteljárás, stb. És akkor legutóbb meg ugye az orosz-ukrán háborúval kapcsolatban van ugye ez nagyon élesen jelen. És ezeket a konfliktusokat a magyar kormány egyre inkább ilyen szuverenista keretezésbe helyezi, tehát azt mondja, hogy azért vállalja ezeket a konfliktusokat, mert az EU csorbítja azt, a magyar nemzeti szuverenitást, tehát azt, ahogy a magyar kormány, meg a magyar emberek, tehát azt, amennyire ráhatással vannak az őket velük, vagy őket érintő ügyekre. És akkor ez mind a belső szuverenitásra vonatkozik, tehát arra, hogy a belső viszonyaikat hogy tudják rendezni vagy intézni, és a külső szuverenitásra is, ami pedig azt akarja, hogy hogyan viszonyul a magyar kormány más országokhoz. Tehát ugye az Oroszországgal kapcsolatban például ugye kifogásolják, hogy az Oroszországhoz való közeledés azt az EU ellenzi. Igen, tehát egyre inkább ilyen keretezésbe, ilyen szuverenista keretezésbe került ez a kérdéskör, Magyarország EU tagsága kérdéskör. Viszont azt még egyszer elmondanám, hogy az teljesen egyértelmű, hogy Magyarországnak az EU-ban van a helye, az teljesen egyértelmű a kormány szempontjából is, és a lakosság szempontjából is. Akkor nézzük végig, hogy végül is mik a tanulmány főbb megállapításai, hogy mit mondanak vagy mit mutatnak ezek a magyar társadalom EU-hoz való viszonyáról, mennyi Európát szeretnének a magyarok, illetve milyen tekintetben voltak változások a csatlakozás óta? Hát ugye ezt, amit az előbb mondtam, hogy ez nagyon kiütközött az én kutatásom során is, hogy nagyon egyértelműen és óriási túlsúlyban vannak azok, akik EU tagságot szeretnének. És ez folyamatosan így volt. Én a csatlakozást megelőző egy évtized, és az azóta eltelt, így van, és az azóta eltelt 2 évtizedet néztem, tehát, de nem olyan sok időpont, tehát négy időpontra néztem meg a véleményeket, és hát azt láttam, hogy a csatlakozáshoz képest a mostani helyzet az nagyon hasonló, tehát nagyon pozitívan gondolnak az emberek az EU-ra, és nagyon előnyösnek tartják az EU tagságot. Elsősorban gazdasági szempontból. Az egy másik kérdéskör. De igen, ez igaz. Tehát szuverenizmus szempontjából is úgy gondolják, hogy leginkább Európa a mi jövőnk? Igen, tehát ez a tanulmánytól egy kicsit messzire vezet, de ez így van, hogy egyébként, hogy elsősorban kulturális érvek vannak Magyarországon az EU tagság vagy az EU integráció ellen, inkább így mondanám. Tehát ez a migráció kérdéskör például, ez ilyen kulturális keretezésben van, hogy tehát az emberek azt gondolják, hogy ez gazdaságilag nagyon előnyös ez a tagság, tehát igen. Még azt szerettem volna elmondani, hogy közben, tehát hogy a csatlakozás és a mostani évek között azért
hiába most azonos szinten van ez a pozitív megítélés, azért közben volt fluktuáció, és ezt az én kutatásom is kimutatta, de egyébként erre létezik ugye rengeteg ilyen felmérés, ugye az Euróbarométer, vagy a Tárkinak is volt, vagyis vannak rendszeresen ilyen kérdései az Omnibus felvételei során, hogy mit gondolnak az emberek az euróról. És hát a gazdasági válság környékén volt egy ilyen beesés a megítélésbe, tehát ott akkor megnőtt a negatív vélemények aránya, és aztán a menekültválság volt egy másik ilyen beesés, amikor csökkent a pozitív megítélés. De mostanság ismét körülbelül a csatlakozás körüli szinten van. Még így is, hogy az orosz-ukrán háború miatt nagyon intenzív kommunikáció folyik a kormány részéről Európával szemben? Igen, én úgy látom, hogy ennek inkább ilyen polarizáló hatása van, mint sem, hogy valami össztársadalmi trend hatása. Tehát inkább azt mondanám, hogy jobban társadalmon belül jobban eltérnek a vélemények egymástól, de össztársadalmi szinten nem változott. Aha, tehát van olyan csoport, aki az egyik irányban mozdult el, pozitívabb, és van olyan, aki a negatívabb. Polarizáció figyelhető meg a társadalmon belül, és ezek gondolom leginkább a táborok közti polarizációról van szó, a kormánypártiak még inkább EU ellenesek, és az ellenzékiek pedig fordítva. Viszont milyen társadalmi csoportok és szuverenista attitűdök kapcsolata? Ez hogyan oszlik meg? Először talán elmondanám akkor a szuverenizmussal kapcsolatos véleményeket. Tehát ugye akkor most az EU-s véleményekről beszéltem, az EU-s attitűdökről, és hát a másik kérdéskör, amit vizsgáltam, az a különböző szuverenizmus kérdésekkel kapcsolatos állításokkal való egyetértés volt. Ez ugye egy kérdőív elemzés volt a kutatásom, és azt néztem meg, hogy az emberek mennyire értenek egyet különböző gazdasági és politikai témájú állításokkal. A gazdasági témájú állítások azok ilyenek voltak, mint hogy a nagyvállalatok, a külföldi nagyvállalatok sértik a magyar vállalkozások érdekeit, hogy ezzel mennyire ért egyet a válaszadó, hogy korlátozni kéne a külföldi termékek importját, illetve hogy nem kéne engedni a külföldiek földvásárlását Magyarországon. Ezek voltak a gazdasági témájuk, és akkor a politikai témájuk azok pedig, hogy a globális, tehát hogy léteznek olyan globális problémák, amik és azokra konszenzusos megoldások, amik esetében okénak tartja, jónak tartja az illető, hogy a nemzetközi szervezeteknek legyen joga rákényszeríteni az egyes országokat a probléma megoldására, és ilyen probléma például a környezetszennyezés, ez volt említve az állításban. És a másik politikai témájú állítás pedig, hogy legyen joga Magyarországnak a saját érdekeit követni, még akkor is, hogyha az más országok érdekeivel ütközik. Ugye ez a leginkább ilyen nacionalista állítás, mert ugye ez azt mondja ki, hogy más nemzetek érdekei kevésbé fontosak, mint a magyar érdekek. Ugye a szuverenizmus az nem ezt mondja, az azt mondja, hogy mindenki érdekei ugyanolyan fontosak, és hogyha én tiszteletben tartom más ország szuverenitását, akkor az is tiszteletben fogja tartani az enyémet. Ugye ez egy kicsit eltérő a nacionalista állásponttól. És igen, tehát ezeket néztem meg, és azt találtam, hogy hasonlóan az EU-s attitűdökhöz, ezek is viszonylag stabilak időben, tehát az emberek abszolút többsége azt gondolja, hogy
a szuverenizmus az kívánatos, vagy a szuverenitás fontos. Főleg a gazdasági szuverenizmus, amit említett. És ami viszont változott, az az, hogy amit mondtam, hogy a nemzetközi szervezeteknek mennyire van joguk beavatkozni, vagy rákényszeríteni országokat arra, hogy bizonyos intézkedéseket bevezessenek ilyen globális problémák, környezetszennyezés megoldására. Ez az állítás, ez a legkevésbé, tehát itt vannak a legkevésbé szuverenista állásponton a magyarok, végig, következetesen. Szerintem egyébként azért, én ezt úgy értelmezem, hogy azért, mert a környezetszennyezés egy elég mindenki szerint fontos probléma, és ugyanakkor nem érzik azt, hogy ez egy ország belügye lenne, és ezért ezt nem tartják a szuverenitás szempontjából annyira fontosnak. De tehát ez az az állítás, ahol nem szuverenista állásponton vannak a magyarok, de ennek az állításnak az esetében történt a legnagyobb változás, hogy itt mozdult el a legjobban a szuverenista álláspont felé. Tehát itt történt a legnagyobb elmozdulás, de ugye még mindig itt a legkevésbé szuverenista az álláspont. És ugye én ezt úgy értelmezem, hogy ez a nemzetközi szervezetek hívószó, ez ugye nem régen kezdte el ezt is használni a Fidesz kormány, és hogy ez indított el egy ilyen változást, ez az utóbbi 10 évben történt. Tehát összességében azt lehet mondani, hogy egyértelműen a szuverenista álláspont van többségben, és elég stabilak ezek az attitűdök is. És ugye, ami viszont nagyon érdekes, az a kettő kérdésnek az összekapcsolása. Az EU kérdéskör, EU tagság, EU integráció kérdéskör, és a szuverenizmus összekapcsolása. Mert itt történt egy nagyon komoly változás. Ez a két kérdés, ez 95-ben és 2003-ban, tehát a csatlakozás előtt, ez még független volt egymástól. Tehát ez azt jelenti, hogy az, aki euroszkeptikus volt, vagy negatív megítélése volt az euróról, az nem tette jobban valószínűvé azt, hogy valaki szuverenista, és fordítva. Tehát nem kapcsolódott össze az emberek fejében ez a két kérdés. Viszont a 2013-as adatok szerint ez már megtörtént. Tehát ott már azt látjuk, hogy aki euroszkeptikus, vagy ugyan pártolja az EU tagságot, de kevesebb hatalmat adna az EU-nak, azok nagyobb valószínűséggel szuverenisták. És ez az összefüggés, ez még erősödött is 13-tól 23-ig. Tehát akkor ez egyértelműen politikai kommunikáció hatása? Hát én annak tulajdonítom, most ezt nem tudom én itt mérni ebben a kutatásban, nem is ez volt a cél, de én ezt feltételezem, főleg, mivel amiről már egy kicsit elkezdtünk beszélni, hogy ezzel egyidejűleg egy polarizáció is végbe ment, mind az EU-s attitűdökben, mind pedig pártpreferencia szerint. Tehát most már úgy néz ki a helyzet, ugye én 23-as adatokat használtam, ott igazából két nagy tömb volt az ellenzéki összefogás, még ugye a 22-es választások miatt, és a Fidesz, és hát úgy néz ki, hogy a Fidesz szavazók óriási arányban szuverenisták, ők a legmagasabb arányban szuverenisták, és az ellenzéki összefogás pedig tömöríti magában a nem szuverenistákat, akik egyébként a teljes társadalomnak körülbelül az 1/4 teszik ki.
Tehát igen, tehát egy polarizáció történt, és a két ügynek, a két kérdéskörnek az összekapcsolódása. És én ezt egy elég jó stratégiának tartom a Fidesz részéről, mert hogy az EU tagságot nem kérdőjelezhették meg, hiszen az emberek nagyon nagy többsége nem rezonált volna erre, nem értett volna ezzel egyet. Viszont a szuverenitás felől meg tudták ragadni az EU-val való konfliktusvállalást, mert ez viszont rezonált az emberekkel, hiszen már eleve így gondolkodtak az emberek mindig is, hogy fontosak ezek a szuverenizmus kérdések. Tehát nem az történt, hogy a szuverenizmus megnőtt Magyarországon, hanem egyszerűen csak összekapcsolódott az EU-val. Mm-hmm. És ezt tartom a legérdekesebb eredménynek. Ugye azt mondta, hogy 23-as adatokkal dolgozott. Ott ugye 23-ban létrejött a Szuverenitás Védelmi Hivatal. Ennek a hatása látszik-e a felmérésekből? Nem igazán, nem. Ez egy nemzetközi kérdőív. Több országban, nem is csak európai országokban volt, azt hiszem, felvéve. Aha. Tehát ez egy nagyon standardizált kérdéssor. Nem láttam erre vonatkozóan semmit. És mit gondol, hogy ez mennyiben fogja befolyásolni Magyarország lakossági attitűdjét EU-val kapcsolatban? Hát szerintem, ha nem is önmagában ez, de az, hogy mindenhonnan a csapból is ez folyik, ugye ez a szuverenitás kérdéskör, az biztosan hatással van. Szerintem az ezekből az eredményekből is látszik. És egyébként van egy másik kutatás, ami többek között ezzel a témával is foglalkozott, ez a Policy Solutions-nek van egy ilyen EU-s tanulmánykötete, ami nagyon részletesen végignézi az EU-s attitűdöket. Nemrég beszélgettünk Bíró Nagy Andrással, igen. És ott ők is vizsgáltak hasonló kérdéseket, és megnézték azt, hogy mit tartanak az emberek az EU-nak a legnagyobb hátrányának Magyarországon, és a második leggyakrabban emlegetett hátrány az a nemzeti szuverenitás csökkentése volt, 15% mondta, azt hiszem ezt. Tehát az emberek fejében ez nagyon benne van. És többen gondolják ezt így, mint nem tudom, ők azt hiszem 2 évvel azelőtt kérdezték ezt utoljára le. Hát ők ugye minden évben megkérdezik, most már úgy láttam, hogy a honlapjukon 24-es adatok is vannak. Hát igen, és látszik azért a hatása ennek. Ugye mondta, hogy ez egy nemzetközi kutatás. Milyen a magyarországitól különböző motívumai vannak esetleg a szuverenizmus kérdésében a velünk egy időben csatlakozott országoknál? Hát ez egy nagyon jó kérdés, erre körülbelül egy fél év múlva tudok válaszolni, mert még sajnos a többi országra az adatok nem nyilvánosak. Hogy ez más országokban is végbe megy ez a folyamat. És ha már itt tartunk, akkor nem is csak a kelet-közép-európai vagy kelet-európai országok esetében van ez így. Tehát a régi tagoknál ugyanúgy igen, a nyugati tagállamokban is vannak pártok. Igazából az összes euroszkeptikus párt az most már a szuverenizmussal keretezi a dolgokat. És ennek tehát a jele... ez egy magyar specifikus jelenség. Amit még talán elmondanék, az az, hogy még az EU-s attitűdökhöz, hogyha így a nemzetközi kontextusról beszélünk, vagy az EU-s tágabb kontextusról beszélünk, hogy Magyarország EU-s kontextusban is nagyon pozitívan ítéli meg, tehát a magyar emberek nagyon pozitívan ítélik meg az EU-t. Tehát EU-s viszonylatban is az átlag közelében, vagy egy kicsivel a fölött van az EU-t pozitívan megítélők aránya.
Igen, de mindig az jön ki, hogy mélyebb kutatásokból azért kiderül, hogy nem ennyire homogén igen, ez a nem dolog. Egyszerű ez a kérdés, igen. Egyébként törvényszerű az, hogy a szuverenizmus leginkább az alacsonyabb iskolázottságúak körében népszerű, vagy kisebb városokban, hogy lehet-e ezzel ellen tenni valamit? Lehetséges-e egy olyan jövő, hogy majd az oktatásnak köszönhetően ez megváltozik? Hát ez biztos tud változni, de amíg az embereknek nincsenek meg az anyagi lehetőségeik arra, hogy utazzanak, és tágabb kontextusokat lássanak, mint a magyar, vagy az adott kis települési környezet, addig szerintem ez nem is elvárható. Mi lenne a kívánatos ön szerint, hogy a szuverenizmus és az EU kapcsolata szempontjából mi lenne a kívánatos a magyar polgárok számára? Hát én azt gondolom, hogy ne így legyenek keretezve az EU-val kapcsolatos dolgok, és Magyarországnak az EU-hoz való viszonya, meg az EU-ban játszott szerepe, mert már most is látjuk, hogy ez milyen elszigetelő hatással van az EU-n belül, és ez pont ahhoz járul hozzá, hogy Magyarország ennyire elszigetelődik, meg a magyar kormány ennyire elszigetelődik, ez pont ahhoz járul hozzá, hogy Magyarország kevésbé tudja az EU-n belül érvényesíteni az érdekeit, és ez végső soron éppen a nemzeti szuverenitást csökkenti. Tehát ez még annak a kimondott célnak is ellene megy, amit a kormány hangoztat. De ennek ellenére a kutatásaiból az derül ki, hogyha mondjuk most lenne holnap a népszavazás az EU-s csatlakozásról, akkor a magyar polgárok egyértelműen szuverenizmus ide vagy oda EU mellett dönteni. Így van, 80% körülbelül. Igen. Tervez esetleg jövőben kutatásokat ebben a témában? Igen, mindenképpen meg szeretném nézni azt, hogy Magyarország hogyan néz ki a többi ország kontextusában, a többi EU-s tagállam kontextusában, tehát hogy hogyan viszonyulnak ezek a magyar eredmények a nemzetközi eredményekhez. És igen, tehát ugyanezt az elemzést meg szeretném csinálni egy ilyen nemzetközi összehasonlításban. Tehát van perspektíva ebben igen. a fajta kutatásban. Igen. Nagyon örülök, hogy itt volt, és megosztotta ezt velünk. Köszönöm szépen, és várjuk legközelebb is. Önöknek pedig köszönöm a figyelmet.